És most egy örömhírrel folytatjuk a munkát. 2014. augusztus 3-án megszületett Ördög Nóra és Nánási Pál második gyermeke, Nánási Vencel. Reményeim szerint itt van velem a vonalban Nóra, Ördög Nóra TV2 műsorvezetője. Jó reggelt, szia! Igen, itt vagyok, reggelt. Szia, nem vagyunk túl korán, egyáltalán tudsz aludni? Hát egy ilyen kicsi babánál nincs túl korai időpont, hogyha éjszaka hívtak, szerintem akkor is nyugodtan tudtunk volna beszélgetni. Most ez még így az ismerkedés időszaka, úgyhogy még eléggé egybe folynak a nappalok és az éjszakák, de amúgy itt alszik a kezemben most is pont Vencel, úgyhogy minden rend. Mesélj róla! Hát, gyönyörű, tényleg, csodálatos, a legtökéletesebb gyermek. Tényleg, szóval amit írtam is a blogbejegyzésben, hogy valahogy annyira természetesen zajlott minden vele kapcsolatban, hogy már ettől nem természetes, hanem elképesztő, hihetetlen és csodálatos. És az, hogy itt van, és most már tényleg két gyermekes család lettünk, ez most egy olyan helyzet, ami tényleg felfoghatatlan még számomra, és hát nyilván egy nagyon, nagyon intenzív időszak is pont emiatt, mert az embernek a figyelme az két felé szakadt, tehát a Mici is még nagyon picike, és arra is nagyon oda kell figyelnünk, hogy ő hogyan kezeli ezt a helyzetet, de szerencsére nagyon jól. Vencel meg tündéri baba, úgyhogy... Azt mondod, hogy a világ legtermészetesebb dolga volt az, hogy ő most ott van veletek, ez a szülése is értendő, hogyha lehet megkérdezni, hogy hogyan zajlott? Igen, hát nehéz nyilván így túlzó részletekben menés nélkül mesélni erről a dologról, de tényleg néhány óra alatt lezajlott a dolog. Mici is egyébként nagyon könnyen született, hogyha lehet egy szülést egyáltalán ezzel a jelzővel illetni, de hát Vencel, ha lehet mondani, akkor még inkább, úgyhogy... Tapasztalatból tudom mondani, hogy utólag lehet könnyűnek minősíteni egy szülést az évek táblatából. Így van, de mondjuk ha azt mondom, hogy a kórházba érkezéstől számított egy órán belül a kezemben volt, akkor azt gondolom, hogy ez mindent elárul. Az igen. Hány kilóval, hány centivel született?